Akkor doktor úrral folytatjuk. Thank you very much. Okay, we are back with you. Before to put the video, just a second. Visszatértünk, folytatjuk egy videóval. Stop. No, stop. So we are going now to the skin part. Most következik a bőrápolás rész. Now, we want to explain you why our products are unique. Most elmagyarázzuk, hogy miért ilyen különleges a termék. I will try to convince you by facts. Tényekkel szeretnék meggyőzni titeket. But before starting, I think many people have already saw it in Budapest last time. I want to show you a video. De mielőtt elkezdenénk, szeretnék mutatni egy videót, amit néhányan már láttatok legutóbb itt Budapesten. Why I'm showing you this video is that you understand why we are aging outside. Ez a videó azt mutatja be, hogy miért öregszünk kívül. It's a real one, and in order not to be too tough, we decide not to take a woman, but a man who is aging. És azért, hogy ne legyünk túl durvák, ezért nem egy hölgyön, hanem egy úriemberen fogjuk bemutatni ezt a folyamatot. So you will just see that there is no word, only a music, and is a sculpture which is showing how the face is aging from the age of 18 until the age of 75. Itt nem lesznek szavak, csak egy kellemes zene, és a szobrász fogja bemutatni egy szobor megalkotásával, hogy hogyan öregszünk 18 éves kortól 75 éves korig. Is somebody who have not seen that here? Van valaki, aki nem látta még ezt a videót? Okay. Good. Go ahead. With the sound of music. You can take out the light.
This is life. Now, what can we do against life? Well, surprisingly, we can. Mit tehetünk a fiatalságunk megőrzéséért? Tudunk-e valamit tenni? És meglepő módon tudunk. But that was an example of what we can fight against. Ez arra volt egy példa, hogy mi ellen tudunk harcolni. So let's go to what we have to offer you in order to at least minimize what we just have seen. Most nézzük meg, hogy mit tudunk számotokra ajánlani, hogy legalább minimalizálni tudjuk ezt a folyamatot. The title is From Stem Cells to Growth Factors. A címünk az, hogy őssejtektől a növekedési faktorokig. Have you heard about stem cells? Hallottatok az őssejtekről? Now, have you heard about growth factors? Hallottatok a növekedési faktorokról? Very few people, you see. But I will explain you how we jump from stem cells to growth factors. El fogom magyarázni, hogy hogyan jutunk el az őssejtektől a növekedési faktorokig. What is the science behind, and first, what are stem cells? Mi a tudomány e mögött, és első körben, hogy mik is az őssejtek. What is one stem cells? How it started? Hogyan indult az első őssejt? How start the life? Hogyan indul az élet? Who can tell me how start the life? Ki tudja megmondani, hogyan indul az életünk? We are born. Before born. Yeah. Before born. Mielőtt megszületünk. Sperm and the Exactly. pontosan. But just before, it starts by a kiss. De ezelőtt minden egy csókkal indul. So from the kiss, things happen. Csóktól történnek dolgok a csók után. And if we stay on the physiological level, És ha csak a fiziológiai szinten maradunk, it will be concretized by the union between the ovula and the lucky spermatozoid. akkor az egész ott indul, hogy a petesejt egyesül a szerencsés spermiummal. Do you know that for one ovula, we are sending you 1 billion spermatozoid, and only one will be the lucky one. Tudtátok, hogy egy petesejt megtermékenyítéséhez mi 1 milliárd spermiumot küldünk, és ezek közül csak egy lesz a nyertes? Look at the wasting of energy. You see, Nézd ezt az energiapocsékolást, ami but only one will find his way. de csak egy fogja megtalálni az útját. And this lucky one will join the ovula, what they do. De az az egy szerencsés egyesül a petesejttel, They create the first embryonic stem cells. és létrehozzák az első embrionális őssejtet. This is what is stem cells. Stem cells is life. Az őssejt az élet. Now, from one cell Egy sejtből, called blastocyte, ez a blasztocita, we will create life. ebből jön létre az élet. Is that not fantastic? Nem fantasztikus? One cell will be able to give birth to 200 family of different cells. Egy sejt képes létrehozni több mint 200 fajta sejtcsaládot. So we call these cells embryonic stem cells because it is
undifferentiated, means it's virgin. They have no special role. Azért hívjuk embrionális őssejtnek, mert nincs még nem differenciált, nincs különleges szerepe. So when we start life at this level, these stem cells have an enormous power. Hogyha az életet ezen a szinten tekintjük, akkor ennek a sejtnek hatalmas energiája és ereje van. In fact, the first day, the stem cells, which are called embryonic stem cells, if we can take it, we can clone a human person. Hogyha az első 3 napban ezt az embrionális őssejtet megfogjuk, akkor ebből képesek vagyunk klónozni egy embert. In fact, we did it with animals already. Állatokon ezt már megtettük. So, during the first 3 days, we are going to build embryonic tissue. Az első 3 napban embrionális szövetek. And after that, every tissue will build his own family of cells. És a 3. naptól kezdődően ezek az őssejtek a saját sejtcsaládjukat hozzák létre. When a cell is able to build any tissue, we call it embryonic stem cells. Amikor egy sejt bármilyen szövetté, bármilyen sejtté képes alakulni, akkor embrionális sejtnek nevezzük. We cannot use those type of cells because it's not authorized by governments. Ezeket a sejteket nem használhatjuk, hiszen ez hatóságilag tilos. Because of danger of cloning. A klónozás veszélye. But it's used for research purposes or treating genetic defect like muscle problems, amyotrophy, you know. De használják kutatási célokra, illetve bizonyos betegségek kezelésére is. But when the stem cells reach the potential of not doing tissue but doing other cells, we call it adult stem cells. Amikor egy sejt eléri azt az állapotot, hogy már nem képes bármilyen szövetté, bármilyen sejtté alakulni, csak a maga területén belül képes sejteket létrehozni, onnantól felnőtt őssejtnek nevezzük. And this is what we are using today to revolutionize medicine. És ma ezeket a felnőtt őssejteket használjuk az orvostudomány forradalmasítására. If we continue like that, within 10 years, all the surgeon will be out of business. Ha így folytatjuk, akkor 10 éven belül minden sebész elveszi a munkáját. Because chronic replacement of knee, of heart, of elbow or whatever will not exist anymore. Mert a klinikai sebészet, a szívátültetés, a térd operációk nem lesznek többé szükségesek. We will inject the proper stem cells inside the organ that we want to treat, and these stem cells will become the cells that we want. Egyszerűen csak a megfelelő őssejteket beinjekciózzuk a kezelendő területre, és az őssejtek létrehozzák azokat a szöveteket, amit szeretnénk. Today we can inject cells in the heart which will avoid heart transplant. Not all the time, but still is coming. Ma már lehetséges, nem minden esetben, de lehetséges a szívbe őssejteket injekciózni, és ezzel elkerülhető a szívátültetés. Nem minden esetben, de lehetséges, és még több. We can inject stem cells to treat Alzheimer's disease and Parkinson's disease. Képesek vagyunk őssejteket injekciózni az agyba a Parkinson-kór gyógyítására. We can inject also for autism. Ugyanígy az autizmus gyógyítására. Some surgeon have inject stem cells in the eyes for people who doesn't see. They recover the seeing. Néhány sebész őssejtek beinjekciózásával tudja visszahozni olyanoknak a látását, akik nem látnak. But the most common use of stem cells today is for cartilage. A legáltalánosabb elterjedése jelenleg az őssejtek felhasználásának az a porcokban, izületekben van. You know here and you know in America, the sports business is a big business.
Itt is és Amerikában is a sportüzletág az egy nagyon nagy üzletág. And for a sport professional, he has two problems. An athlete, a professional athlete. Egy professzionális sportolónak általában két nagy problémája van. The first is not to be hurt. You know, they are very frequently hurt. They know the knees, everything. There is no one sportman who is not been hurt one day. Az első, hogy ne sérüljön meg, nagyon könnyen megsérülnek, ugye nincs olyan sportoló, aki ne sérült volna meg valaha. And the second point is at what age he will retire. It's not the age that he will retire, it's the age of his joint will make him retire. És a másik az az, hogy mikor kell abba hagyni a sportot, nyugdíjba vonulnia, és ez nem a valós életkorától, hanem az izületei életkorától függ. So what they do today, they are using stem cells that they are injecting in their cartilage to increase the lifespan of working as an athlete. Manapság már nagyon elterjedt, hogy őssejteket injekcióznak az izületekbe, és ezáltal képesek megnyújtani a sportkarrier időtartamát. Their own stem cells, their own body. A saját testéből kinyert őssejtekkel. Have you heard about transplant from the medulla? How we call that? Bone marrow transplant. Yes. Hallottatok a csontvelő transplantációra, átültetésről? There is 30 years that we do that. 30 éve. So what we do? To explain you what is a bone marrow transplant. Elmagyarázom, hogy mit is jelent ez. Let's say a kid have leukemia. Tételezzük fel, hogy egy gyereknek leukémiája van. We kill all his lymphatic immune system cells. Megöljük az összes beteg immunsejtet. And then we find a donor who have the same type, and then we will re-inject in the medulla, the bone marrow of this guy, and this medulla have stem cells. Aztán találunk egy donort, akinek ugyanolyan típusú szövetei vannak, és az őssejteket, illetve a csontvelőt beinjekciózzuk. And these stem cells will create new lymphocyte killer. És a csontvelőben lévő őssejtek újra létrehozzák a which will be able to cure maybe the disease. Azokat a limfocitákat, amik képesek ezt a betegséget gyógyítani. So it was not exactly a bone marrow transplant, but a stem cell transplant. Tehát ez valójában nem is csontvelő átültetés, hanem őssejt átültetés. The only problem was to find the donor who has the same type of cells. Az egyetlen probléma ezzel az, hogy megtaláljuk azt a donort, akinek ugyanolyan típusú sejtjei vannak. So stem cells is an enormous hope for many diseases. Tehát az őssejtek óriási reményt nyújtanak nagyon sok betegség esetében. So why I'm telling you that why we are talking about skin? Akkor miért beszélünk most a bőrről? Because we find out that we have plenty of stem cells in a place which is disgraceful. Rájöttünk arra, hogy nagyon sok őssejt van egy olyan helyen, amit nem annyira szeretünk. This one, everybody thought, oh, it's for nothing. You know, it's fat, it's only, we want to take out that. But we find out that there is plenty of fresh stem cells inside our fat. Ugye a zsírszövetünk az, amit eddig legszívesebben levágtunk volna magunkról, de rájöttünk arra, hogy a zsírszövetben van a legtöbb őssejt. And that's changed a lot the things because now we have something to work with which is easy to extract. És ez mindent megváltoztatott, mert most egy olyan helyen vannak őssejtek, ahonnan nagyon könnyű kinyerni őket. Then there is not any more problem of compatibility because it's your own stem cells that we will re-inject. Többé már nem probléma a donor megtalálása, hiszen ott vannak a saját őssejtjeid, amit vissza tudunk injekciózni.
So you see, the stem cells is here. If you want, it cannot work from here. You have to take it and to re-inject it here in order to become cartilage cells. But you have to take it here and to put it here. It will not go alone from here to here. Tehát ugye az őssejtek a zsírszövetben vannak, és ahhoz, hogy a porcba kerüljenek, ahhoz ki kell venni, vissza kell injekciózni, maguktól nem mennek oda. And this is the new job that many surgeons are doing today. És ez ma egy új terület, egy új ágazat, amit nagyon sok sebész végez. Stem cells extraction from the fat has been considered really as a real discovery. Az zsírszövetből származó őssejtek egy nagyon nagy volumenű felfedezés. So, now that I explain you what are stem cells, I want to explain you what are growth factors, and after that we will see the relation between them. Elmagyaráztam, hogy mik az őssejtek, most elmagyarázom, hogy mik a növekedési faktorok, és aztán látni fogjuk a kettő közti kapcsolatot. What are growth factors? Mik a növekedési faktorok? There are specific molecules, like here it's not cells, it's molecules which are done to do very specific job inside the cells. Ezek nagyon speciális molekulák, tehát figyelj, nem sejtek, hanem molekulák, speciális feladatok elvégzésére. In fact, this molecule can repair, can maintain, can refresh, even replace parts in the cells which are not working. A növekedési faktorok képesek a sejtben megújítani, kicserélni, lecserélni olyan részeket, amelyek nem működnek. You remember I told you about maintenance service. Beszéltem a karbantartó rendszerről, emlékeztek? This is part of the maintenance service of the body. Ez is a test karbantartó rendszerének része. It's not exactly that because it's, you know, scientifically it's more complicated, but in order to be simple, I'm telling you like that. Nem pontosan az, ennél azért sokkal bonyolultabb a dolog, de most próbálom egyszerűen elmondani. So we have plenty of growth factors in all our cells or outside our cells. Rengeteg növekedési faktor van a sejtjeinkben és a sejtjeinken kívül is. Each one has a specific job. Mindegyiknek van egy speciális feladata. And that's what they are doing all the time. És ezt a speciális feladatot végzik folyamatosan. They are like hormones. Hasonlítanak a hormonokhoz, but there is one big difference between growth factors and hormones. De van egy nagy különbség a növekedési faktorok és a növekedési hormonok között. They work only where they are. They work locally. They don't travel. A növekedési faktorok csak ott működnek, ahol vannak, tehát nem utaznak a szervezetünkben, csak ott fejtik ki a hatást, ahol vannak, lokálisan. Contrary to the hormones, which are manufactured, for instance, here, and will work at the end of the talk. Ellentétben a hormonokkal, amit mondjuk ha az agyunk termel, akkor a test más részein is kifejti a hatását. A growth factor will be manufactured here to work only here, in the surrounding area. It will not travel inside the blood. A növekedési faktor, ahol termelődik, ott abban a környezetben fejti ki a hatását, és nem vándorol a véren keresztül. So let's go back to our product, Luminance. Térjünk vissza a termékünkre, a Luminance-re. Luminance have been designed by Dr. Newman. A Luminance termékeket Dr. Newman who is a specialist, a world-known specialist in stem cells. Aki a őssejtkutatásnak egy világszerte ismert kutatója. He's a plastic surgeon and he's a dermatologist. Bőrgyógyász és plastikai sebész. So his job was, and he's always today, to do a liposuction. Az ő munkája a mai napig az, hogy zsírleszívást hajt végre. And then that was while he was doing liposuction that he has the idea to save the stem cells that was in the fat. És a zsírleszívás folyamatában jött az az ötlete, hogy mi lenne, ha megmentené a zsírban található őssejteket. That requires special equipment because stem cells are quite delicate and
they can be broken very easily if we go with this big vacuum that the surgeon are using to extract. You see, it's too strong. And he has to design special things to really take this fat gentle. Ez egy nagyon speciális eszközt igényel, mert az őssejtek nagyon érzékenyek és könnyen károsodnak, ezért az a durva eszköz, amivel a zsírleszívást végezni szokták, nem megfelelő erre a célra, ezért dr. Nathan Newman tervezett egy sokkal finomabb készüléket. So he was taking here manually this fat from his patient. Kézzel, tehát manuálisan szívják le a zsírt a páciensekről. He was separating the fat from the stem cells. Elkülönítik a zsírt az őssejtektől. And re-injecting the stem cells to his patient face or to other part of the body. És visszainjekciózza az őssejteket a páciensek arcába, vagy a test egyéb részeibe. He has been very known for his wonderful result of his technology, which have been called stem cell lift. Ő ezzel vált híressé az ő által kifejlesztett stem cell lift eljárásról. And if you go to Google and you go to his name, you will see all the result by 100. You will see the face of people. It's unbelievable. Ha beírod a Google-be Dr. Nathan Newman nevét, akkor az összes kutatási eredményt, emberek arcát, páciensek arcát, eredményeket láthatod. But this is a medical procedure, and we are not here to do medical procedures. De ez egy orvosi folyamat, és mi nem azért vagyunk itt, hogy orvosi folyamatokat hajtsunk végre. In fact, the idea started like that when Wendy Ray, the owner of the company, come to visit Dr. Newman for private consultation for his needs. Ez csak a kiinduló pontja volt az egész folyamatnak, hogy ma itt lehetünk. Randy Ray elment Dr. Nathan Newmanhez, a saját térd problémájára keresett megoldást, innen indult. In fact, Randy Ray was scheduled for replacing his knee by a prosthesis. And before to do that, he wanted to try stem cells. Már elő volt jegyezve Randy egy térd műtétre, és ez előtt szeretett volna konzultálni Dr. Newmannel az őssejt technológia lehetőségeiről. So Dr. Newman take his fat and his stem cells and re-inject in the knee to delay the process of giving prosthesis. And as today, we have no prosthesis. Dr. Nathan Newman, a cél az volt, hogy késleltessék ezt a műtétet, beinjekciózták az őssejteket, és Randynek a mai napig nincsen térdprotézise. So they become friends. Barátok lettek. And one day, Dr. Newman was in his office, and Wendy was in front, and he'd see a little bottle on his desk. És egy napon Randy ott volt Dr. Nathan Newman rendelőjében, és meglátott az asztalon egy kis flakont. And he thought that Dr. Newman was putting stem cells inside this bottle. And he said, "Oh, you are now putting stem cells in a bottle," and suddenly when he said, "Oh, this is big business." És azt gondolta Wendy, hogy a kis flakonban őssejtek vannak, és azonnal bevillant neki a gondolat, hogy ez mekkora ötlet. Newman looked at him and said, "I'm sorry, but in this bottle there is no stem cells." Ugye Wendy üzletet látott benne, de sajnos Nathan Newman mondta, hogy nincsenek őssejtek a flakonban. Because stem cells are fresh cells. They cannot survive outside of our environment. Az őssejtek, élő, friss sejtek nem tudnak megélni a testünkön kívüli környezetben. And then he said, "Look, don't be disappointed because in this bottle there is no stem cells, but everything in this bottle is done by stem cells." Aztán mondta Nathan Newman, hogy ne legyél csalódott, őssejtek nincsenek a flakonban, de minden, ami benne van, azt az őssejtek állítják elő. And this day, Wendy come to his wife, start the idea of genetics, and that's why we are here today. Aztán Wendy hazament a feleségéhez, elmesélte az ötletet, az üzleti lehetőséget, és ezért lehetünk mi itt ma. Let me tell you what happened after that. Hadd mondjam el nektek, hogy mi történt ezután.
Once, like I told you, once he do that, Dr. Newman re-inject the stem cells on his own patient. Ahogy mondtam, Dr. Newman ezt a őssejteket visszainjekciózza a pácienseibe. But he keep a small amount. De egy kicsi részt megtart belőle. And he put this small amount in gel, a nutritional gel. És ezt a kicsi részt egy speciális táptalajba, zselébe teszi bele. We call it Petri dish. Petri csészének hívjuk ezt. Now what happened is that after 1 week, these stem cells, which are in a nutritional environment, like inside our body, will multiply like rabbit by millions. És az őssejtek ebben a tápanyagdús környezetben, ahogy a testünkben is, nagyon-nagyon gyorsan megsokszorozódnak, osztódnak. After 1 week, Dr. Newman is extracting not the stem cells, is extracting the gel, the media. Egy hét után Dr. Newman nem az őssejteket veszi ki, hanem ezt a gélt, ezt a hordozó közeget. Now inside the media, there is no stem cells, or there is, it doesn't matter, we don't care about that. What we are interested is some molecules called growth factors. Ebben a zselében, gélben nincsenek sejtek, tehát hogy vannak, de nem az az érdekes számunkra, hanem egy molekula, amit növekedési faktoroknak hívunk. As I told you, cells are talking between them. Ahogy mondtam, a sejtek beszélnek, kommunikálnak It's egymással. called signaling. Ezt hívjuk jeladásnak. During 1 week, while they are reproducing, these stem cells talk between them and give the order to manufacture those growth factors, which are the end product to repair. És ebben az 1 hétben, amíg a kis edénykében vannak az őssejtek, kommunikálnak egymással, és azt az utasítást adják egymásnak, hogy növekedési faktorokat termeljenek. So the big difference between stem cells and growth factors is that stem cells are cells, but growth factors are molecules. Tehát a különbség az őssejtek és a növekedési faktorok között az, hogy az őssejtek azok sejtek, a növekedési faktorok pedig molekulák. Molecules are chemical bodies which do not die when they get out of their environment. És ezek a kémiai anyagok, a molekulák nem halnak meg, hogyha a környezetükből kikerülnek. This is why we can use those molecules to do the serum. Ezért tudjuk ezeket a molekulákat, növekedési faktorokat felhasználni a szérum előállításához. So when Dr. Newman used this growth factor, this media gel to do his serum, there is inside more than 200 different growth factors. A Dr. Newman által használt gélben több mint 200 féle növekedési faktor található. And 200 different is a lot, is more than enough to repair what the skin is needed to repair. Ez a 200, ez nagyon-nagyon sok, sokkal több, mint amire a bőrnek szüksége van ahhoz, hogy megújítsa, kijavítsa magát. Especially these growth factors will be responsible for synthesizing new collagen. Ezek a növekedési faktorok felelősek azért, hogy új kollagént hozzanak létre a bőrünkben. When you manufacture new collagen, you reduce wrinkles. Amikor kollagén termelődik, akkor a ráncok csökkennek. The second thing is because of the growth factor, the spot, the black spot, the brown spot will be reduced in quantity and in quality. A második hatás, hogy a növekedési faktoroknak köszönhetően az öregségi foltok eltűnnek, csökkennek, halványodnak. Also, because of this anti-inflammatory quality of these growth factors, the roughness of the skin, the redness of the skin will be reduced. Many people have some redness, they will be reduced. A növekedési faktorok gyulladás csökkentő hatásának köszönhetően a pirosság, bőrérzékenység is csökken. And the last thing is that because of the content of growth factors, it will improve skin texture and skin elasticity by keeping the water. És azáltal, hogy
A növekedési faktorok és a szérum segít a bőrnek megtartani a vizet, a nedvességet, ezáltal javítja az állagát és a feszességét, rugalmasságát növeli. In fact, because of the diversity of the growth factor which are inside, we will have a large spectrum of benefit that you can maybe just translate here. Azért, mert ennyiféle növekedési faktor van a szérumban, nagyon sokrétűek azok a jótékony hatások, amit élvezhetünk. So, this serum is only growth factors, nothing else. Yes, water and preservatives, that's it. Tehát ez a szérum semmi más nem tartalmaz, mint növekedési faktorokat. Van még benne némi víz, meg vívőanyag, de csak növekedési faktorok vannak benne. If you go to our website, you will see clinical trial who has been made by independent people. A weboldalunkra, ha felmész, ott fogsz találni független emberek, független kutatóintézet által végzett tanulmányokat. And you will see the detail of the result, which make no doubt. There is 80% improved most of the time in all the benefits. És olyan eredményeket fogsz látni, ami független és számszerűsíthető, 80%-os javulás a legtöbb esetben. So the serum is a core of our product. Tehát a szérum alkotja a termékeink magját. I hope now you understand that it's not stem cells, and you know why, but it's a good product because it's a byproduct of stem cells, which are growth factors. In fact, they are the target of the stem cells. Tehát most már értitek azt, hogy nem sejtek, nem őssejtek vannak benne, hanem növekedési faktorok, és ezek a növekedési faktorok ugyanazt azt a célt képesek megvalósítani, amit szeretnénk, amit a növekedés. Also, you have to know that when there is a good quantity of growth factors that attract the new stem cells coming also, manufacturing new stem cells. Tehát a növekedési faktorok az új őssejt termelődést is segítik a bőrünkben, tehát saját magunk, a saját őssejt termelődésünk is fejlődik. És segíti a régi bőrsejtek regenerálódását, lecserélődését. From this product, which is a core, of course the company have built other products which have other ingredients for specific task. Ebből a fő termékből a cég kifejlesztett több terméket, amelyek egyéb célokat és egyéb célokat szolgálnak és összetevőket tartalmaznak. I'm not going to go as deep as I did for the serum because the serum require explanation. Those one are self-explanatory. Nem fogunk olyan részletesen beszélni róluk, mint a szérumról, mert a szérum az igényelt mélyebb magyarázatot, ezek a termékek magukért beszélnek. This is for instance the cleanser. Az első az arctisztító, arclemosó, detoxifying complex, amely egy méregtelenítő komplex. The second one is because we need a day cream, which have protection, hydration, and anti-age. A második egy nappali krém, amely védi, hidratálja a bőrt és az öregedésgátlásban is segít. Which is different from a night cream, which is more rich in nutrients. Ami nem ugyanaz, tehát van egy éjszakai krémünk is, ami egy sokkal gazdagabb, sűrűbb krém, és több összetevőt, tápanyagot tartalmaz. We have also a body cream. Van egy testápoló. All of those products have a small concentration of growth factors. Ezekben a termékekben mindben van egy kicsi növekedési faktor, mindegyik tartalmaz. And finally, we have what we call ULM, which is the ultimate lifting mask, which is a very specific mask. És végül van egy azonnali hatású emelő maszkunk, amely egy nagyon különleges maszk. It's what we call a smoothing mask with immediate effect, which means in 20 minutes you will have the effect. Ez egy puhító, nyugtató maszk, amely azonnal 20 percen belül látványos hatást képes elérni. So how we use that? Hogyan használjuk ezeket a termékeket? There is a very simple protocol. Van egy nagyon egyszerű eljárás. In the morning, you clean. Reggel letisztítod az arcodat. You apply the serum. Használod először a szérumot. And you add the moisturizing cream for the day. Aztán a nappali krémet nappalra.
In the evening, you do the same, but Este at the ugyanez. end, you change the day cream by the night cream. Ugyanez, arctisztítás szérum, csak az éjszakai krémet használod. One or twice a week, you apply the mask. Hetente egyszer vagy kétszer használhatod a maszkot, After cleaning the face, az arc letisztítása után, and after the mask, you use the serum. és a maszk után következik a szérum. Basically, this is what we have for the moment in our Luminous line of products. Jelenleg ezek a termékek állnak rendelkezésünkre a Luminous termékcsaládból. Let's go to some conclusion and we will go to the question after. Akkor nézzük az összegzést, és aztán következhetnek a kérdések. Imagine, just close your eyes and think about. Csukd be a szemed, és képzeld el a következőket. Imagine a discovery or a kind of discovery so important that is redefining you. Képzelj el egy Change the way that we see aging. Képzelj el egy felfedezést, ami annyira fontos, hogy újra értelmezi a fiatalságot, és átalakítja az öregedésről alkotott elképzeléseinket. Just imagine a kind of line of product which is globally patented, protected, exclusive to Genes, and which have so clinical effectiveness. Képzelj el egy termékcsaládot, ami világszerte szabadalmaztatott és klinikailag bizonyított hatásokkal rendelkezik. Imagine that we, Genes, have the network exclusive of this product and there is no one else who has that. Képzeld el, hogy ennek a közvetlen értékesítésben, hálózatos értékesítésben történő joga kizárólag a Genes-é. So with all that, imagine the potential, the opportunity for you personally and for your business if you wish to. Képzeld el az ebben rejlő lehetőséget számodra, saját magad számára. So you don't have to imagine no longer. You have a gold mine in your head. Nem kell tovább elképzelned, egy aranybánya van a kezedben. Because as I told to these people sooner, if you can make one cell healthy, Mert ahogy korábban mondtam, hogyha egy sejtet egészségessé tudunk tenni, you can do it for 60 trillion. akkor ugyanezt meg tudod tenni 60 trilliárddal is. And then you will reach a longevity that you cannot even think about today. És elérheted azt a hosszú életet, amire még gondolni sem mersz most. My name is William Amzallag and I am Generation Young. A nevem William Amzallag, és a fiatal I said Agnes because in French is Agnes, not Agnes. Thank you very much for waiting for your question if you have. We'll have a question. Kérdéseket szeretnétek-e föltenni? Van-e kérdésetek? Igen. No? We give her? No. Come. Szava. Okay. Én azt szeretném megkérdezni öntől, hogy a lányom autoimmunbeteg, bőrszarkiodolása van. Mit ajánlana neki? Okay. Let's put a rule. I will answer to you. Fogok válaszolni, But let's put first a rule. de először fektessünk le egy szabályt. We are a company, Mi egy vállalat vagyunk, a commercial company. egy kereskedő vállalat. We cannot make any claims related to medical. Nem tehetünk semmilyen javaslatot betegségekkel kapcsolatban. We are in a health business. Az egészségiparágban vagyunk, We are not in the disease business. és nem a betegség üzletágban. Now I'm going to answer you Válaszolok neked because of my personal experience. a személyes tapasztalatom alapján. I have rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis is an autoimmune disease. Reumatoid artrózis. Reumás izületi gyulladás. Reumás izületi gyulladása volt
So, Dr. Amzallagnak. if I have a suggestion, És ha lehet egy javaslatom, the first things to do when you have autoimmune disease is to change your lifestyle. az első, amit ilyenkor tegyél, az, hogy változtasd meg az életmódodat. And to improve your nutrition, Javítsd a táplálkozást, to do physical activity, testmozgás, regular, rendszeresen, to manage the stress, a stresszt megfelelően to manage kezelni, your attitude. és pozitív hozzáállás. Now, of course, you need also on the other side specific treatment related to specific autoimmune disease. És ezen kívül speciális kezelési módok vannak a speciális autoimmun betegségekre. There is no product inside the company which will specifically Nincs a cure cégen any belül autoimmune disease. olyan termék, ami speciálisan bármelyik autoimmun betegségre But megoldás lenne. how old is your parent? How old is she? Hány éves? 38. Her daughter is 38. So she's an adult. Yeah. Okay. I personally will try to help and to boost my system. Tehát első körben személyesen azt tenném, hogy felturbózzam az immunrendszert By taking reserve. a reserve-vel. I'm not guaranteeing you anything on that. But if you do all that, and if you do, of course, the treatment that your doctor gives you, you may have a chance. Nem To garantálok improve semmit, nem ígérek semmit, de hogyha emellett teszi azt, amit az orvos javasol, akkor elképzelhető. And another suggestion, take big dose of omega-3. És a másik javaslat, hogy nagy dózisban omega-3-mat fogyasszon. Which is a very strong anti-inflammatory, which have done proven against autoimmune disease. I can say that very freely because we don't sell omega-3. So. Ami egy nagyon erős gyulladás csökkentő, és ezt azért mondhatom bátran, mert nincsen omega-3 tartalmú termékünk. Most a finitit szedi, akkor a finitit nem ajánlja, csak a She uses Finity now, is that good? Yes, Finity have one particular thing, it will boost the immune system. A Finity egy fontos dolgot tud, felturbozza az immunrendszert. So it's yes and no. Hát igenis, meg nem is. Because sometimes in the autoimmune disease, the immune system is working very, very high already. Mert néha az autoimmun betegségeknél az immunrendszer már eleve felturbózva működik. I cannot say if it's good or not for autoimmune system. Tehát nem tudom egyértelműen azt mondani, hogy ez jó az autoimmun But for betegségre. reserve, I will say yes. De a reserve-re azt mondom, hogy igen. You will have. Thank you. Other question? Majd kérdezzem már nekem, hogy porszkopásomban hogy lehet ezt ezzel a dologgal rendbe tenni? He has, when the Bokánál. Broken this one? broken, but it's Wait, the synonym. Yeah, I know. Okay, not synonym. Yeah, the little cushion which are broken. Well, you may get good result with stem cells injection. Őssejt beinjekciózással jó eredményt. But you know that this is very, very common practice to take out the cushions. But today they are being for sports people. They're trying to avoid to take out this cushion, and they re-inject their own stem cells. But you have to find a surgeon to do that here. But probably in Hungary there's. This is a medical procedure, huh? This is medical procedures. We don't do. There is no product inside. There is no product. So it's still there, so it's working, but not so, it's in there. Yeah, I understand what you think. It's many athletes have the same. There is no product inside our product can do anything. Nincs konkrétan erre termék. The only thing will be maybe injection of stem cells. Hát ez nincs konkrétan így erre termék. But Finity can
boost this. Hallottunk itt a növekedési, a sejt növekedési faktorokról. Hogyan hat ez a rákos sejtekre? Ugye ez egy burjánzás, akárhogy nézzük. We have heard about growth factors. How does this affect, or what the effect on cancer cells? Are you a biologist? Bocsánat, és arra gondolok, hogy én esetleg nem tudok róla, hogy csinál esetleg. If I don't know that I have cancer or cancer cells in my body and I use Finity, is that a bad result, or Okay. can The I first, use? may I ask her a question? Is she a biologist or health professional? Biológus ön vagy egészségügyi? Felmerült a kérdésben. No, it's just if I'm going to use technical words or not. Csak hogy használjon-e technikai kifejezéseket, vagy... Egyszerűen. Many people ask the same question. Nagyon sokan kérdezik ezt a kérdést. Does TA65 or telomerase activator will increase cancer? Tehát nagyon sokan kérdezik, hogy a TA65 növesztheti, vagy a rákos sejtekre is The answer is no. hatással van-e? Is A no. válasz nem. Now, you're going to be surprised. Meg leszel lepve, When we have a cancer, the telomeres in our cancer cells are working full time. Telomerase is always activated. a rákos, tehát rák esetén a telomeráz full időben, teljes erőbedobással működik. So much that many scientists start to manufacture drugs to shorten telomerase. Olyannyira, hogy néhány tudós azzal kezdett el foglalkozni, hogy a telomerek rövidülésére, rövidítésére fejleszten ki anyagot. But they find out very quickly that by doing that, they are shortening the other telomerase of other cells, and especially from the immune system, and they get the worst result. De aztán rájöttek arra, hogy az eredmény az lett, hogy nem csak a rákos sejtekben, hanem az összes többi sejtben is, az immunsejtekben is rövidültek a telomerek, és az eredmény jobb lett, mint előtte. Tehát az immunsejtek is károsodtak. Okay, you have to consider two kinds of cells, the normal cells and the cancer cells. Külön kell választanunk a sejteket, rákos sejtekre és normális, egészséges sejtekre. When you take a telomerase activator, he will act only on the normal cells. Hogyha egy telomeráz aktivátor anyagot, tehát TA65-öt fogyasztunk, akkor az csak a normál, egészséges sejteken működik. He doesn't need to work on cancer cells which have full telomere length. Nem kell működni a rákos sejteken, hiszen azoknak eleve hosszúak a telomerei és erős a telomeráz aktiváció. So the question was, can TA65 change a normal cells in cancer cells by relenting the telomeres? Hát ha a kérdés az, hogy a TA65 lehetséges-e, hogy egy normál sejtet rákos sejtté alakít. So that's mean that all the young people who have long telomere will have cancer? That doesn't make sense. Akkor ez azt jelenteni, hogy minden egészséges ember hosszú telomerekkel rákos kéne, hogy legyen. De There was 7 big clinical study in the world which showed that TA65 is not oncogenic. 7 olyan nagy kutatás volt a világon, amely bebizonyította, hogy a TA65 nem növeli a rák kockázatát. On the contrary, they're trying to get the FDA approved that for anti-cancer drug. Ezzel ellentétben Anti-cancer drug. They want to define TA65 or the equivalent, which is another product, as an anti-cancer drug. Tehát rák ellenes gyógyszerként használták. Because today, the big idea is to boost immune system to fight cancer.
Mert manapság az a nagy felfedezés, vagy az az új irány, hogy az immunrendszert kell erősíteni a rák elleni küzdelemben. Chemotherapy today is going to slowly down, even die, in compared to the new drugs which are coming, which are boosting immune system. A kemoterápia hamarosan le fog csökkenni és teljesen el fog halni ezeknek az új módszereknek köszönhetően, amely az immunrendszert erősíti. And this is what TS65 is doing by relengthening the telomeres of the immune system and the T lymphocyte, which is the lymphocyte killers, the T killers we call them. És a TA65 ezt tudja megtenni, tehát az immunrendszert erősíti és pozitív hatással van. So the origin of the telomerase activity in cancer has nothing to do with TS65, which is two different ways of relengthening telomeres. Tehát a kettő az két külön dolog, nincs köze egymáshoz a rákos sejteknek és a TA65-nek, mint. Because cancer have genetic mutation which authorize that, and TS65 on the normal cells doesn't work like that. Tehát az volt az előző egészen pontos, hogy a kétfajta telomeráz aktivitás, a rákos sejtekben lévő telomeráz aktivitás és a TA65 által okozott telomeráz aktivitás, az két teljesen külön dolog. Az egyik egy természetes folyamat, a másik pedig tehát a TA65 által generált. You can find all this study if you go to Google and you put TS65 and cancer, and you will see some results. Ezek is mind fenn vannak az interneten, hogyha beírod, hogy rák, vagy cancer és TA65, akkor ezeket a tanulmányokat mind meg lehet találni. Yeah. Akkor vannak, még lehet aztán kérdés? Nekem még egy nagyon érdekes kérdésem, az biztos már sokan föltették, de nekem nagyon izgat, hogy mennyi ideig tart ennek a szérumnak a hatása? Tehát ha valaki azt mondja, hogy nincs töbkenés, akkor mi van? És hogy van-e jó effektus? Tehát a lehetősége az az, vagy gondoltam, csak ez The question is about the serum. How long is the effect? So how long it stays? Oh, it's extremely variable, depending of the state of the skin before when you start. If a young woman or a young man start with a serum on a skin which is not too much attacked, it can last. But if you tell me I will stay 1 year without the serum, things will come back. Attól függ, hogy milyen állapotban volt a bőr eredetileg. Hogyha egy olyan bőrön kezdjük el használni, ami eleve is jó állapotban volt, akkor nyilván tovább tart a hatás, de hogyha egy évig nem használjuk, akkor nyilván visszajönnek a hatások. And the other question was that is there a yo-yo effect with the serums? No yo-yo effect, no. It's just that if you stay without cleaning your face, you have problem after a certain time. If you don't re-put that, because growth factors will be destroyed each time that they work, they need to be replaced themselves. You need to get fresh growth factors all the time. You can stay 3 months without giving them, you still have result. But after a while, no more growth factors. Tehát nincs jó effektus egyértelműen. Nyilván ez olyan, hogyha nem mossuk meg az arcunkat x ideig, akkor annak lesz hatása. De nincs jó effektus. Don't forget that skin are dying. You know, there is a renewal of the skin. A növekedési faktorokat újra és újra be kell vinni a bőrbe, hiszen a normális öregedési folyamatban is leépülnek, ugyanígy, hogyha nem visszük be folyamatosan, akkor... So the answer is you can stay 1 month, 2 months without putting it, but if you stay more than that, you may have some sign coming slowly back. It's the same for Finity too. Tehát 1-2 hónapig, miután használtad 3-4 hónapig a szérumot, aztán 1-2 hónapig nem használod, akkor még megmarad a hatás, de aztán szépen lassan visszajön, mint ahogy a Finity-nél is ugyanez van. Meghosszabbítja a telomereket, de hogyha utána nem fogyasztod 3 évig, akkor ugyanúgy visszarövidülnek a telomerek. De nyertél 3 évig?
Akinek vannak terméktapasztalatai, akkor az jöjjön mondja el, addig hadd pihenjen Dr. Amzallag, még utána